Első alkalommal is hagyományteremtő jelleggel szervezték meg Dombováron a rockmajálist, amelynek kezdeményezője a helyi V2 Riders Band. A rock együttes nemrég megjelent első albumát mutatta be a keményebb zenei stílus kedvelőknek. Az egész rendezvény elindítója az volt, hogy megjelent egy lemezünk, a zenekarnak az első lemeze tulajdonképpen, bár már nem vagyunk mai csirkék, és ezt az önkormányzat és a helyi Dombó Chips Egyesület támogatta, és mi valamilyen formában szerettük volna visszaadni nekik ezt a segítséget. A rockbanda már ismerős a dombovári és a környékbeli közönség számára. 2005-7 közé datálódik a zenekar. Mi itt a városban és a környékén játszunk legtöbbet, itt is próbálunk. Én ugyan elköltöztem Budapestre, de a kötődéseim még mindig megvannak, és azért itt próbálunk helybe. Nagyon sok önkormányzati rendezvényen játszottunk eddig is, saját kezdeményezésű koncertjeink is voltak. És akkor most úgy gondoltuk, hogy a lemez megjelenést egy kicsit megkoronázzuk ezzel a rendezvénnyel. Legtöbben hard rocknak azonosítják, de a lemezen ahány szám annyiféle hangulat, tehát gyakorlatilag összefoglaló léve hard rockként lehet megfogalmazni. Ilyen könnyed, légies hard rock. A koncertre barátaikat is meghívták, akik egyben gyerekkori példaképeik. Ezt a lemez igazából a pandémia alatt hoztuk össze, és próbáltunk támogatókat keresni arra, hogy ezt megvalósuljon, meg ki tudjuk adni megfelelő minőségbe. És megkerestük a városvezetést, és a város megtámogatott minket a lemez elkészítésében, és a Dombó Chips Egyesület. És ez a zenekarnak a részéről ez a köszönet nyilvánítás, hogy elég neves vívós barátainkat meg tudtuk kivinni, Baranyi Lacikát, a Pémo Minélkeset, a Rudán Zsolt és a Török Ádám bácsit, aki hát az egy zenész történelem könyv. A közönség ismert legendás dallamokra és eddig még nem hallott zenékre egyaránt bulizhatott. Ez a lemezbemutató koncertnek lett meghirdetve, az albumnak 9 dal tartalmaz, mind a 9-et elő fogjuk adni, és a vendégeink, tehát Török Ádám bácsival is 3 feldolgozást fogunk játszani, a P-Mobil énekesével, a Baranyi Lacikával 3 P-Mobil dalt fogunk játszani, a Rudán Zsolval szintén 2 P-Mobil dalt és egy saját dalt, az Én nem vagyok, amit az előbb is hallottunk itt, azt fogjuk előadni közösen, közös produkcióval. Ként érkeztem, nyilván, mert azért itt a V2 Riders Band-del az ismertségünk meg a barátságunk nagyon régóta tart. Akkor még én is vidámabb korszakomban voltam, nem ilyen vizekkel dolgoztam, és ugye akkor jobban barátkozik az ember, és hát nyilván nekem ugye a régiómban vagyunk, ugye én pécsi gyerek vagyok, hát baranyai gyerek vagyok, Baranyában születtem, úgyhogy nekem nem térképe táj, se Dombóvár, se Szekszárd, se az egész régió, úgyhogy több közös fellépésünk volt, egyébként a dombovári műfázban is, Dombovár különböző helyszínjein, Budapesten is tök sokszor játszottunk együtt, amikor ők voltak az előzenekarunk, a nagy zenekarra játszottunk, illetve hogyha ők voltak a zenekar, akkor én voltam előttük ugyanígy akusztikusan, mint például ma este is. Hát régóta tart a barátság, és én tulajdonképpen nagyon szívesen jöttem. A színpadon szóló dallamok és közös produkciók váltották egymást, igazi rock csemegét nyújtva ezzel a rajongóknak. Dombováról már nagyon hiányzott az, hogy újra legyenek szabadtéri programok. Itt egy remek lehetőség, egy nagyon jó dombovári zenekar lemezbemutató koncertjén lehetünk, ami egy öröm, és láss, jó zenét is játszanak, ez plusz egy öröm. Amúgy is a rock zenét imádom. És meg a barátok, ismerősök, újra együtt van a város, ez jó. A szervezők azt remélik, jövőre ismét megrendezhetik a rockmajálist, még több fellépővel és még színesebb programmal.